Skywalker elveszett az éterben, elvitte Darth Vader. Eltetején lévő csillagrombolót semmisíti meg éppen. Luke Skywalker szerintem a CH-ban, nem? Le van tartóztatva. A CH-ban nem, most már a technek a központjában valahol elzárták szerintem, nem? Luke Skywalker a kurva shit. Az egész vegyészkó lesz ezen röhög most amúgy. A Naboo bolygón szerintem. Megviselték a történetek, tak. That first beat is right on time. Ex-BMS-ként milyen volt így visszajönni a közönség elé koncertezni? Igazából semmilyen, nem nagyon ismertem senkit, én ilyen magamnak való ember vagyok, és úgy jártam ide, hogy így bejöttem az órára, aztán hazamentem, tehát nem éltem sose társasági életet, úgyhogy igazából semmi, hát felismerem az épületeket, meg ilyen, de ez már nagyon régen volt. Miért az a nevetek, hogy nagymama? 7-esek voltunk, azt hiszem, Matyi akkor kezdett el angolt tanulni, és nem tudom, ez a szó tetszett neki. Aztán ezt átalakítottuk, mikor meglett ez a zenekar, de maradt nagyjából ez. Kicsit zárt a buli ez, mint egy szokásos Grandma koncert Budapesten, de nagyon fontos egy jó koncerttel elindítani egy egész szezon. Tehát az annyira meghatározza az egészet, hogy milyen az első, amit lejátszol, az meghatározza az egész ősz-téli vonalat, és ez szerintem most nagyon jól jött ki, hogy jól éreztük magunkat. Pub and Rollt játszotok, nagyon sokat énekeltek az italozásról és a kocsma kultúráról, meg a whiskyről. Melyik a kedvenc whiskytek? A Jameson az abszolút első helyen áll, mert az egész zenekar életében mandulával gyönyörű, de azért ez egy buzi, de Tullamorgyú van a második helyen. Tullamorgyú. Rengeteget koncerteztek külföldön. Melyik közönség a jobb? A külföldi vagy a magyar? Szerintem az albán, egyértelmű az albán. Az albán néha a kirgiz, de a kirgiz csak akkor, hogyha ünnepi állami ünnep van. Akkor nagyon jó a kirgiz. De egyébként albán. Nem, ezt amúgy úgy szoktuk mondani, hogy mindig az a közösség a legjobb, ahol éppen játszunk. Tehát, hogyha most egy olasz srác lenne, akkor azt az olasz közösség a világon a legjobb. Akkor itt vagyunk azt, a hazai közösség, de egyébként őszintén szóval tényleg oda vagyunk a hazai közönségét. Mindenféle hazugság nélkül ezt tudom mondani. Dolgoztok az új lemezen, mikor fog megjelenni? Lehet már tudni? Nagyon reméljük, hogy decemberben ki fog jönni. Van egy nagyon fontos üzenete, ne igyatok, ne cigizzetek, ez az lemeznek a legújabb üzenete. Luke Skywalker sikerült megtalálni? Nem, nagyon vártam egész koncerttel, de nem jött meg, valószínűleg majd másik bolygó lehet. Egyébként minden tisztelt a magyar rendőrségé, mert sikerült legyűrnék egy Jedi lovagot 100 ember, 100 terror elhárítónak. Gratulálok, tényleg! Melyik volt a legkirályabb koncert itt az este folyamán? Így lett volna, hát a Batman meg a tankcsapda, a tankcsapda! Egyértelműen a tankcsapda. Tankcsapda. Tankcsapda koncert, mindent vitt. Tankcsapda. Szerintetek ezután a terror elhárítás az már egy szimpla kis puskázásra is ki fog jönni az éhán? Figyelj, ezentúl én már pingon is merek előadáson, nem hogy pisztolyt elővenni, hát kijön a techba, meg aztán nézegethetek, hát ez hülyeség. Hello, sziasztok! Hogy tetszik eddig a BM egyetemi napok? Kurva jó. Nagyon nagy. Ha nagyot jön. Elég jó, csak holnap nem fogunk tudni bemenni az iskolába, emiatt. Szóval kikérdőt kérünk. Meg a jövő hét elejére. Reggel 8-kor benn kéne lenni. Na már most 2 óra van. 6 óra múlva nem leszek az iskolában, ez szinte biztos. Hatalmas bulit hagytak ki, akik nem jöttek el!